Jó napot kívánok! Érdeklődni szeretnék, hogy mi a véleménye az Eurovíziós Dalfesztiválról itt a Times Square közepén, vagy bocsánat, Londonban vagyunk, most látom a piros emeletes buszt, ott egy Bobby is, meg ott van Mourinho. Mi a véleménye az Eurovíziós Dalfesztiválról? Még egyszer megkérdezem. Üdvözlöm a nézőket! Szia Martina, feküdjél le, mert holnap korán indítok. A Balex... Elnézést, ki az a Martina? A nézőket bővebben beavatnánk ebben, mert nem biztos, hogy mindenki tudja. A páromnak a lánya. Miért határolódik el ennyire tőle? Nem határolok el, csak nem tudom. Ez kizárt dolog, mert nem tudom. Azt hiszem így mondta ezt valaki. Igen. Polgár Jenőnek az ismerőse volt, ha jól gondolom. Igen. Jó, hol is tartottunk? Ja, hogy feküdjön le Martina, mert nem tud elmenni kirándulni hamar. Jó van. És akkor az Eurovíziós Dalfesztiválról tulajdonképpen mi a véleménye? Szerintem a Balex megnyeri. Hát úgy nézem, időzavarba kerültünk, a téridő kontinuumon nem tudtunk átlépni, de hát kompakt diszkó, mond önnek valamit? Ja, a kompakt diszkre vették fel a Wolfgatnak a Vuk számát, a kis Vuk. És azzal nyeri meg a Balex ezt az Eurovíziós lófaszt. Igen. Ezt nem elfelejtették a kollégák kifütyülni, ne haragudjanak, kedves nézőink. Nagyon az úr elég cizelláltan fogalmazott, hogy baszódjon meg. De jaj, most srácok, ne haragudjatok, félj, ezt valahogy majd töröljük utána az utómunkáknál, jó? Egyébként itt vagyunk Badacsonyban, az Abdul Apartmanban. Igen, üdvözöljük kedves nézőinket, Bye Alex. Goodbye Alex, ugye? Úgy hívják. Igen. Köszönöm a kimerítő választ, egy kicsit talán bővebben, ha esetleg mondana valamit. Nagyon igen. Én erre már nem tudok mit mondani, fiúk, keverjétek le az adást, ez nagyon durva. Folytatjuk holnap. Viszont hallásra, viszont látásra, jó éjszakát mindenkinek, kedves nézőink. Hajrá, Zete! Hajrá, Zete! Viszont hallásra, viszont látásra, kezi csókolom. Ezeket a paplan fölé éljenek a csajok, és ne ígyünk mosatlan gyümölcslevet. Hát akkor viszlát.